Modest Dulic polgármester és Kern Sólya Mária képviselőtestületi elnök közösen húzta fel Szabadka lobogóját a díszülés előtt. Percek múlva már a város eredményeit sorolta a demokrata polgármester. A befektetők idevonzását emelte ki. Rezultati koje smo u kratkom vremenskom periodu postigli, zadovoljstvo pristiglih investitora sa saradnjom sa našim gradom, preporučuju nas kao dobar primer efikasnosti, pouzdanosti i odgovornog odnosa u Srbiji. A polgármester azt sem hallgatta el, hogy a politikai csatározások és a gazdasági gondok miatt több minden nem valósulhatott meg. Erre utalt a képviselőtestület VMS-es elnöke is, amikor beszédében leszögezte, hiányzik a közös nevező. Egy biztos, a fontos dolgok megoldása sokszor háttérbe szorult, mert nem tudtunk közös nevezőre jutni, és nem minden esetben értettünk egyet abban sem, mi is a közös cél. Mert közös célok nélkül nehéz eldönteni, merre kellene menni, hogyan kellene fejlődni a városnak. Pedig egyszerű, mindenki jobb életkörülményekre, mi sokkal több új munkahely megnyitására vágyik. A zeneiskola növendékeinek fellépése után a városi képviselőtestület díszülésén átnyújtották a Pro Urbe díjakat. Pece Mihály, a Szabadkai Vöröskereszt titkára több évtizedes karitatív munkájáért kapott elismerést. Bekoronázta ezt a majd 40 éves tevékenységet, és nagyon szépen köszönöm és hálás vagyok mindazoknak, akik felismerték munkásságom értékét. Tilli Róbert sokrétű alkotói és irodalmi tevékenységért kapta meg a Pro Urbe díjat. Ez egy nagy lökés volt előre, szóval ahhoz, hogy még intenzívebben fordítsak, írjak, zenéjek, szóval nagyon hálás vagyok. A Szabadkai Népszínház is elismerésben részesült. Ljubica Risztovszki igazgató szerint ezzel bizonyították, hogy a mostoha körülmények ellenére is eredményesen tudnak működni. Mi tumačimo kao nekakvu zahvalu za sve ono što smo uradili u nenormalnim uslovima. Petz Galler Marika operaénekes nem tudta személyesen átvenni a színészi és operaénekesi munkássága miatt odaítélt díjat. A díszülésen felléptek a Népszínház szerb és magyar társulatának színészei is. Az esemény végül Tilli Róbert blues produkciójával zárult. Kis szabad, mély lengyel.